Köszöntjük a kedves nézőket a Salakmotoros bajnokcsapatok Európa kupájának döntőjéről, Debrecenből. Ez azt hiszem, hogy az elmúlt időszak legrangosabb versenye, legalábbis ebben a sportágban Magyarországon, mellettem Korosz Norbert állandó szakkommentátorunk. Nagyon-nagyon sok néző van, bár most ezen a képen nem lehet ezt látni, de mintegy 8000 néző vett részt ezen az eseményen. És hát ugye azzal kezdtem, hogy nagyon rangos verseny volt, elsősorban miért? Elsősorban attól, hogy a 5 csapat olyan neveket vonultatott fel ez a versenyen, akiket a Grand Prix-on ismerhetünk, hiszen ezen a viadalon startozált Ryan Sullivan, az ausztrál versenyző, Rune Holta, a norvég Grand Prix pilóta, és mindketten a címvédő orosz Megalode Togliatti együttességgel építették. Illetve a magyarok is próbáltak egy idegen légiósan minél jobb eredményt elérni, ő pedig a lengyel Tomasz Bajecki. 5 csapat vett részt egyébként a küzdelemben, tehát abban a szempontból is eltéred a mostani verseny megszokotttól, hogy nem 4-en, hanem majd 5-en állnak a rajthelynél. Tehát a Pardubicai, a Bydgoszki, a Vivianai, a Togliatti, valamint a debreceni csapat részvételével zajlanak majd a debreceni események. És hát nagyon nagy nevekkel fogunk találkozni, olyan nevekkel, akik a Grand Prix versenyek során már ismertek önök előtt, hiszen hétről hétre közvetítik ezeket a futamokat szerte Európából. Itt van például Ryan Sullivan, itt van például Santei, Rune Holta, hogy csak a legnagyobbakat említsem, Matej Ferjan, aki ugye a magyar bajnokságon is részt vett, tehát igazából nagyon népes és jó mezőny. Milyen szempontok alapján lehet egyáltalában mondjuk a Pardubicai csapatnak leigazolni Ferján, vagy például ugye a debreceni csapatban ott van Tomasz Bajecki, aki szintén jól ismerhetünk a Grand Prix viadalokon. Egy kettőséget mutat itt a verseny szempontjából, hiszen erre a viadalra bárkit benevezhet az adott egyesület, sőt az is megtörténhet, hogy mondjuk egy cseh csapatban egyetlen egy cseh versenyzőnél indul, hiszen csak idegen légiósokat nevez be a csapatvezetés a versenyre. És éppen ezért tavaly egy konfliktus alakult ki, aminek valószínű, hogy a levét most írtuk meg ebben a szezonban, ugyanis az elmúlt esztendőben Pardubicében rendezték meg a megdöntőjét, ahova az orosz csapat 5 orosz versenyzővel érkezett, viszont a verseny napján, amit a híres Zlata Pilba ad, az aranysisak viadal követett, arra a versenyben már ott voltak az ausztrál versenyzők, és az oroszok egy hirtelen gondolattól vezérelve Jason Knappot és Ryan Sullivan megszűzték, hogy az előző napi viadalon, tehát a megdöntőben is induljanak, az ausztrálok ráálltak az alkura, és így meg is nyerték a megdöntőt, és ezt a cseh, illetve a lengyel küldöttség igencsak nehezményezte, és ezért valószínűsíthető az, hogy most ezen a viadalon nem a legelőszebb osztályságban láthatjuk le. A magyar csapat egyébként a debreceni csapat pontosabban Magosi Norbert, Tihanyi Sándor, Stefáni Attila, Szatmári László és az előbb említett Tomasz Bajeckiről áll. Miért éppen Bajecki szerint a magyar csapathoz? A miénk ilyenek szerettek volna a hazai pálya előnyére is nagyszerű eredményt elérni, ezért egy Grand Prix részlevével gondolkoztak, és Tomasz Bajecki kapott az alkalma, hogy elindulhat ezen a viadalon. Mondom, szokatlan lesz legalábbis számunkra a verseny, hiszen itt most nem a starthely határozza meg a tüzet, hanem maga a csapat határozza meg a tüzet. Itt lehet látni a résztvevőket, tehát Pardubice, Bydgoszk, Viviana, Togliatti, illetve debreceni, tehát cseh, lengyel, szlovén, orosz és magyar csapatok részvételével rendezik majd ezeket a futamokat. Összesen 25 futamból áll a verseny, és hát akkor gyorsan nézzük a sisak színeket, hiszen egy majd beazonosítani a versenyzőket. Zöld a magyarok sisakja, itt zöld sisakban Bajecki, aki ugye a debreceniek részvételében vett részt itt ebben a viadalban. Aztán fehérben Zagárt láthatjuk majd, ő tehát a szlovén versenyző, Krizsinyiak, a lengyel fiú, a bydgoszkiak versenyzője, kékben Ryan Sullivan, az egyik legnagyobb név, aki az oroszokat erősíti sárgában, illetve Matej Ferjan, aki ezúttal Pardubice színeiben, tehát a csehek színeiben indul. Ők 5-en vesznek részt tehát a versenyben, természetesen a legnagyobb esélyes nyilván Ryan Sullivan, aki a Grand Prix versenyen, tehát az egyéni világbajnokságon is ott van a legjobbak között. Az ügy pikantériája, hogy ebben a futamon minden csapat a legjobb versenyzőjét indítja, és ebben az etapban az összes résztvevő már indult Grand Prix viadalon, tehát nem akármilyen futammal kezdődik a verseny, és lehet, hogy az lett volna a csattanó, hogy ennek a futamnak a viadal végén kerülne sor, de sajnos a program az nem így alakult.
még annyit mielőtt elindulna az első futam, hogy az első helyezett versenyző, tehát akik az első helyen intenek le, 4 pontot kap, illetve nem csak ő, hanem maga a csapat. A második helyen leintésre kerülő versenyző csapata 3 pontot, aztán 2, 1 és végül az utolsó helyzet pedig pont nélkül marad. Nézzük akkor most már az első futamot. Számunkra elsősorban Bajerski versenyzése az érdekes, aki ráadásul belső starthelyről, tehát a legkedvezőbb helyről vághat neki a 4 körnek, mert hát ugyanúgy 4 kör kell teljesíteni a mezőnynek, mint a többi versenyen. Tehát Bajerski belül, mellette pedig Zagár. Nézzük a rajtot, Bajerski ki tudja zárni a többieket a versenyből, így aztán az első helyen tud maradni. Nagyszerűen sikerült a lengyel fiúnak eljönnie, és pillanatilag vezet a versenyben. Zagár motorozik a második helyen, most próbálkozik Krisnyák fölmenni. Kérdés az, hogy a lengyel fiúnak sikerül-e megkaparintani a harmadik helyet, de úgy tűnik nem, ráadásul egyre inkább leszakad a többiektől, de számukra az a fontos, hogy Bajerski vezet. Nagyon-nagyon ott van azonban a nyakán a mezőny, ott van Zagár is. Nagy meglepetés viszont, hogy Ryan Sullivan nincs az első 3-ban, sőt mi több, meglehetősen leszakadva, lemaradva, csak a 4. helyen motorozik. Továbbra is Bajerski az első, de még mindig nem lazíthat, még mindig nem lankadhat a figyelme, hiszen bármelyik pillanatban megtörténhet az előzés, akár Zagár részéről, akár pedig a mögötte haladó Terjár részéről. Ők 3-an teljesen elmennek a mezőnytől. Az utolsó kör veszi kezdetét, Bajerski tehát az élen, mint hogy egy picikét el tudott volna távolodni Zagártól. Hátra néz jobbra, hátra néz balra, különösebb veszély nem fenyegeti, mert egyre inkább eljön itt még ebben a kanyarban, ebben a célegyenesbe bevezető kanyarban megpróbál a közelébe férkőzni Zagár, de nem tudja őt megelőzni. Megnyeri tehát Bajerski ezt a futamot, Zagár végez a második helyen, Matej Ferján pedig a harmadik. Meglepetésre csak a 4. helyen intették le Ryan Sullivan, illetve a lengyel fiú az 5. helyen végzett. Nagyon jól kezdődik tehát a debreceni csapat számára ez a verseny, hiszen Tomasz Bajerski megnyerte az első futamot. Azt hiszem nyugodtan kijelenthető, hogy Bajerskinek a sikere abban is mutatható meg, hogy a Grand Prix versenyzők közül egyedül ő volt az, aki igénybe vette a kötelező edzést, amit a verseny előtti napon rendeztek. Szemmel látható volt a tréningen, hogy Bajerski is kicsit idegenül mozgott a pályán, viszont bent volt 3-szor vagy 4-szer, és sikerült kiismernie a pálya azon szakaszait, ahol tényleg nagyon jól, nagyon gyorsan tud haladni a motorjaival. Nem úgy, mint például Ryan Sullivan, aki abban a csapdába esett, hogy nem tudta a kellő beállítást elvégezni a motoron, és ezért végzett csak a 4. helyen az ausztrál versenyző. Ez egyébként pénzkérdése, hogy melyik csapat kit tud éppenséggel leigazolni a versenyre, vagy pedig kapcsolatrendszer? Azt hiszem is, hiszen sok Grand Prix versenyző mondta, hogy neki annyi versenye van, hogy ő most ezért az egy viadalért nem fog külön utazni. Ráadásul a verseny másnapján rendezték a híres pardubicai aranysisak viadalt, tehát 1-2 versenyző ezért is esett ki a kosárból, viszont Ryan Sullivan például úgy indult el Debrecenben, hogy másnap az aranysisakon starthoz állt, sőt nem, hogy elindult, meg is nyerte a híres viadalt. Tehát jól kezdődik számunkra a verseny, nézzük a második futamot és annak résztvevőit. Ezúttal Magosi Norbert lesz majd ott a debreceniek részéről a pályán, az övé lesz tehát ezúttal is ugye a zöld sisak, aztán sárga sisakban Darkin, a Toyota csapatának erőssége, fehér sisakban Santej, ő képviseli a szlovéneket, aztán Csekovszki, ő a lengyeleket, illetve ott van még Radek Smolik, aki pedig Pardubice színeiben indul majd ezen a futamon. Magosira kell tehát elsősorban koncentrálnunk a zöld sisakos versenyzőre. Nézzük, hogy vajon az ő starthelye hol található. Itt közvetlenül a palánk mellett, tehát nem a legjobb starthelyet kapta Magosi, és rögtön a kivezető kanyarból egy óriási baleset. 3-an is a földre kerülnek, Santej, Smolik, illetve Csekovszki. Természetesen leintik a futamot abban a pillanatban, szerencsére kimarad belőle Magosi Norbert, de hát itt egyelőre kettelen is maradnak a földön. Csekovszkit látjuk a képen, és nézzük meg még egyszer, hogy valójában mi miatt következett be ez a 3-as bukás. A középső pozícióból induló szlovén Santej nagyszerűen kapta el a startot, és valószínű az lehetett az oka a bukásnak, hogy túl nagy lendülettel érkezett be a kanyarba,
és ahogy látszott is, a nagyon kemény pálya felületén azért egy olyan salakréteg, ami ilyen poralakot képez, azért ott található, és valószínűleg ott megcsúszott, és azért visszafordult a tenger körül a szlovén versenyző, de szerencsére mindhárom versenyző tudta folytatni a küzdelmet, viszont Santeit kizárták ebből a futamból. Tehát ezek szerint akkor Santeit találták bűnösnek a bukásban, ezért kellett őt kizárni a folytatásban. Hozzászoktunk ugye a Grand Prix során, hogy négyen rajtolnak. Mennyire zavaró az, hogy itt most sokkal szűkebb a terület a rajt pillanatában? Nem is igazán a rajt pillanata a döntő ebben a szempontból, hanem az első kanyar, a beforduló. Természetesen sokkal jobban oda kell figyelni a versenyzőknek, és nem csak magukáshoz vezethet egy ilyen keményebb beforduló. Néhány szót a pálya adatáról. 392 méter egyébként a pálya hossza. A pálya szélessége egyenesben 10 méter, kanyarban 16 méter. 10 000 fő egyébként a befogadó képessége a stadionnak, és 8000-en figyelik a versenyt a helyszínen. Darkint láttuk egy pillanatra a képen, hiányzik tehát középről így módon, hogy kizárták a versenyből Santei, tehát négyen vágnak neki a most következő 4 körnek. Magosi tehát továbbra is a palánk melletti területről startol majd. És hát természetesen menet közben majd kiderül, amire mindig várjuk a választ, hogy ezen a pályán vajon melyik a legkedvezőbb startpozíció, starthely. Nézzük, Magosi körbe tudja motorozni a többieket, nagyon-nagyon kisodródik sajnos, és úgy tűnik, hogy nem tud az első 3-ba bekerülni, de talán itt a harmadik helyre fel tud jönni, igen, fel tudott jönni, és ez most nagyon-nagyon fontos, sőt megpróbál egy támadást intézni kívülről, de aztán eléggé kisodródik. Vezet a versenyben, tehát a sárga sisakos Darkin, aki a Toyota csapatának erőssége, a második helyen pedig Radek Smolikot láthatjuk. Darkin eléggé elment a mezőnytől, a második helyen motorozó Smoliktól is. Magosi nézett egy pillanatra hátra, hogy mennyire veszélyezteti a pozícióját Csekovszky, aki a 4. helyen található a versenyben. Változatlanul a Toyota színeiben induló Szergej Darkin az első helyen, óriási fölénnyel, és ha csak nem követel valami technikai hibát, akkor azt hiszem le is fogják őt inteni az első helyen, mert hát egyetlen kör van már csak hátra a versenyből. Nagyon stílusosan, nagyon jó ütemben motorozik, most próbál Magosi fölmenni a második helyre, de visszaverte ezt a támadást Radek Smolik. Tehát pillanatilag tudja tartani a pardubicei versenyző a második helyét, és itt már egy keréken érkezik a célbe Darkin, őt intették le tehát az első helyen. Smolik lett a második, de megkeserítette azért az életét Smolitnak Magosi Norbert, aki a harmadik helyen fejezte be ezt a versenyt. Ez idáig különösen azt hangsúlyoztuk ki, hogy a címvédő Toyota erősségei az idegen légiósok, viszont most láttuk Darkin produkcióján, hogy az orosz versenyzőkre is nagyon oda kell figyelni. Szóval az elmúlt években az orosz salakmotorsport olyan rohamos fejlődésnek indult, hogy pár éven belül valószínűsíthető, hogy a kontinens egyik meghatározó szerepét játsszák majd, hiszen újra óriási pénzek kerültek a sportba orosz földön. 2 meghatározó klub van, a Megalod, a Toyota, illetve az Oktyabrsky, és olyan cégek állnak, mint a Lada gyár, illetve a Lukoil, akik tényleg szinte öntik a pénzt a salakmotorsportba, és olyan hátteret biztosítanak az orosz versenyzőknek, ami előbb-utóbb ki fog domborodni világviszonylatban is. Jön a harmadik futam, egyenlőre vezet a versenyben a debreceni csapat 6 ponttal, a második helyen pedig a pardubicei együttes található 5 pontjával. Ebben a futamban sárgában Rune Holtát láthatjuk, tehát a norvégok Grand Prix versenyzőjét, a magyarokat pedig Tihanyi Sándor képviseli az övé, tehát a zöldsisak és Rune Holt az esélyeknek megfelelően a rajtnál nagyon jól eljön a többiektől, és már is az ére tör. A második helyen pedig szerencsére jól tartja magát Tihanyi Sándor, tehát Tihanyinak is jól sikerült a startja. Holta és Tihanyi az első 2 helyen, Tihanyit nagyon-nagyon kezdi támadni Koljenko. Ők 3-an vezetnek, de meglehetősen eltávolodva egymástól, tehát igazából előzési lehetőség nem nagyon van benne a versenyben, legalábbis az első 3 helyen nem. Rune Holta továbbra is vezet, most egy picikét megközelítette őt Tihanyi Sándor, de aztán az egyenesben el tud menni a norvég. Holta az egyik legnagyobb név Ryan Sullivan mellett, hiszen
nagyon jól szerepel a Grand Prix versenyeken, bár a legutóbbi futam nem sikerült számára túlságosan fényesen, azt megelőzően viszont ott volt a legjobb 8 között, sőt, ha jól emlékszem, talán a döntőig is elverekedte magát a norvég. Tehát Rune Holta még kinéz jobbra, hiszen onnan jön számára a veszély Tihanyi Sándor személyében, de Tihanyi nem tud előzni. Azt hiszem, Tihanyi nem is annyira az előzésre spekulált, hanem arra, hogy meglegyen ez a második hely. Holta elsőségét borítékolni lehetett volna, itt középről rajtol. Egy kicsit azért inog vagy kacsázik a motorja, de végül is csak be tudta húzni az első helyre, és be tudott kerülni oda Tihanyi elé. Igen, bíztunk benne, hogy ugyanúgy, ahogy Sullivant az első futamban, talán Holtát is meg lehet lepni ebben az etapban. Ráadásul Tihanyi Sándor indult vele, aki köztudottan jó startoló, viszont a Holta nem hagyott kétséget afelől, hogy kiválóan indult el, és abszolút az első kanyarban már elsőként érkezett be, és utána már nem is hagyta a győzelmet kicsúszni a kezei közül. Jön a negyedik futam, 3 futam után egyébként az élen Holt verseny van, 9-9 ponttal rendelkezik Toljatti és Debrecen csapata, tehát egy nagyon fontos futam elé nézünk így módon. Aztán zöldben Stefáni Attila, sárgában Roman Povázsnyi, aztán ott van még Uminski, az övé a kék sisak, Wieswader piros sisakban, illetve Ales Dolinár pedig fehér sisakban. A sárga sisakos Povázsnyi az első helyen, de szinte tapad rá Stefáni Attila, tehát Toljatti rajtolt a legjobban, a debreceni csapat pedig a második helyen Stefáni. Most egy picit kisodródik sajnos, és így elképzelhető, hogy oda lesz a második hely, mert meg tudta őt előzni a fehér sisakos Ales Dolinár. Kár volt azért a baklövésért ott, mert ott nagyon kisodródott Stefáni, és most aztán próbálja űzni, hajtani Ales Dolinárt, hogy valamilyen hibáját kihasználva meg tudja őt előzni, és megpróbál most belső íven Stefáni előzni. Kérdés, hogy sikerül-e? Pillanatilag nem sikerült. Egyre jobban elmegy viszont a mezőnytől Povázsnyi. Most az a nagy kérdés, hogy egyáltalában sikerül-e Stefáninak visszaszerezni a második helyet, és talán itt sikerül. A közönség ünnepel, hiszen itt az egyenesben Stefáni el tudott menni, a kanyarban pedig meg is tudja őrizni a második helyét. Az utolsó körön belülre kerül a mezőny, Povázsnyi az első helyen motorozik, Stefáni most már a második, Dolinár pedig a harmadik, a többiek leszakadva negyedik, illetve 5. helyen találhatók. Povázsnyit le fogják most már inteni az első helyen, ő már nem követhet el semmiféle hibát, hiszen egy picikét vissza is foghat a sebességből, a tempóból. Az orosz fiú tehát az első, a második helyre Stefáni Attila jött fel, a harmadik pedig Dolinár lett, aki a szlovén csapat színeiben versenyzett. Roman Povázsnyiról tudni illik, hogy napjainkban a legjobban jegyzett nemzetközi viszonylatban is az orosz versenyzők közül, hiszen láthattuk már idén Grand Prix viadalon, és az egyéni világbajnokság sorozatában pedig a Grand Finálig jutott, hajszán hiány maradt a jövő évi Grand Prix szereplésről. Jön tehát az 5. futam, és ez azt jelenti, hogy innentől kezdve akkor már mindenkit láthatunk, vagy láthattunk a versenyben, akik egyáltalán rajthoz állnak Debrecenben. Az 5. futamban a magyar résztvevő Szatmári László, övé tehát a zöld sisak, Kurguskiné pedig a sárga sisak, 17 pontjával Toljatti vezet, 15 pontja van Debrecennek, a többiek meglehetősen lemaradva, tehát pillanatilag úgy néz ki, hogy Toljatti és Debrecen között dőlhet el a verseny, tehát nagyon az elején vagyunk még csak. Sajnos el tudott jönni Kurguskin az első helyen, és most talán föl tudja küzdeni magát Szatmári László a második helyre, de iszonyatos nagy csatában Robackival. Ő a bidgossziak versenyzője, Robacki, és Szatmáriát is veszi a második helyet. Kurguskin vezet, Szatmári, Robacki mögötte, pirosban Andrusin, ő a 4. helyen motorozik, a második, 3. helyen gyilkos nagy csata zajlik Szatmári, illetve Robacki között. Most megint Szatmári itt a kanyarból kijövet el tudott menni, csak kérdés az, hogy ebben a kanyarban meg tudja őrizni ezt a második helyet. De nem csak, hogy megőrizni tudta, hanem ráadásul egyre jobban följön az élen haladó Kurguskinra. Jelezték közben, hogy az utolsó kör veszi kezdetét a versenyen. Oleg Kurguskin vezet, annyira azért nem tudott eltávolodni Szatmári Lászlótól. Szatmári itt még megpróbál egy utolsó rohamot indítani ebben a kanyarban, a célegyenesbe bevezető kanyarban, de nem sikerült végül is már előzni a Szatmárinak. Így aztán Oleg Kurguskin végzett az első helyen, Szatmári László lett a második,
Robackit pedig a harmadik helyen intették le. Itt van 5 futam után az állás, Toyottinak 17 pontja van, a Hajdú-Volán SC-nek 15, tehát a debreceni csapatnak, aztán Ljubljana, Pardubice, Bydgoszcsa további sorrend. Ez volt tehát 5 futam, következik a 6., de előtte tartunk egy rövid szünetet. A 6. futam résztvevői érkeznek a starthelyhez, a magyarokat Magosi Norbert képviseli majd, de rettenetesen kemény futamba került Magosi Norbert, hiszen a pardubicei csapatnál Matej Ferjan indul ebben a futamban, illetve Rune Holta pedig Toyotti együttesében, így aztán igazából bravúros lenne, hogyha legalább a második helyet meg tudná csípni ebben a mezőnyben Magosi Norbert. A másik 2 résztvevő még Bydgoszcsról Robacki, illetve ott van még Dolinár, aki a szlovének versenyzője. Tehát pillanatilag összetettben Toyotti vezet 2 ponttal megelőzve Debrecent, a többiek igencsak lemaradva, leszakadva, de hát még mindig a verseny elején tartunk, tehát bármi megtörténhet még. Hasonlóan jó folytatást remélünk a debreceniektől. Rune Holtát nézzük, aki az előző futamot simán megnyerte, most körbe kell, hogy motorozza Robackit, mert Robacki nagyon jó startot, és Rune Holtának sikerül is az első helyre kerülni. A 3. helyen található a magyar fiú Magosi Norbert, ami nem rossz teljesítmény, sőt, most talán föl is tud jönni Magosi a 2. helyre. Egyelőre ott van Magosi a 2. helyen, Rune Holta vezet, de jó lenne, hogyha Magosi meg tudná tartani a 2. helyet, akkor ez azt jelenti, hogy megelőzné még Ferjant is. Ferjan a 4. helyen található, de most kívülről támadásba kezd a szlovén fiú. Kérdés, hogy ott a 2. helyen hogyan alakulnak az erőviszonyok. Elképesztő nagy küzdelem Ferjan és Magosi között. Holta továbbra is vezet, Ferjan kívül helyezkedik, Magosi belül helyezkedik, Ferjan most át tudja venni Magositól a vezetést, az utolsó kör kezdődik, továbbra is, tehát a 2. helyen Ferjan. Magosi nem tudott bebújni, és ráadásul most vissza kellett, hogy vegyen a gázból egy picikét a sebességéből, így aztán úgy tűnik, hogy oda lesz a 2. hely. Emelkedik a kockázzászló, és le is intik abban a sorrendben a mezőny, hogy megnyeri ugye a versenyt. Rune Holta a 2. helyen, Ferjan a 3. helyen pedig Magosi Norbert végzett. Sokáig úgy volt a versenyen, hogy esetleg Magosinak meg lesz a 2. helye, aztán az öldöklő küzdelemben végül is alul maradt Ferjannal szemben. És Ferjánról jut eszembe, hogy ez a verseny azért sok-sok szurkoló kíváncsiságát is kielégítette, hiszen a magyar bajnokinkon parádézik a szlovén versenyző, és sokakban felmerült a kérdés, hogy jó, hogy a magyar versenyzőket megveri, viszont hogyha egy igazi sztárral mérkőzhetne Debrecenben, akkor mi történne? Nos, az első ütközetet elvesztette Holtával szemben. Nézzük a 7. futamot Tihanyi Sándorral. Nagy ellenfele Roman Povázsnyi, sárga sisakban, egyébként közvetlenül egymás mellett startol a 2 versenyző, Tihanyi középről majd. Itt van még Krizsinyák, aztán Smolik, valamint Glavan is, és a start pillanatában beragad meglehetősen Povázsnyi. Ezt lenne jó kihasználni a Tihanyinak, és Tihanyi talán ki is tudja használni, csak sajnos itt kisodródott, aztán mégis körbe tudja motorozni a mezőnyt, és egy óriási bukás. Povázsnyi le fogják inteni természetesen a versenyt, hiszen egy hatalmas bukást láthattunk. Én azt hiszem, nem is vette észre a mezőny többi tagja, hogy mi történhetett, hiszen maga a bukás az mögöttük következett be. Szerencsére nincs baj a Povázsnyinak. A nagy sebesség, vagy én nem tudom minek a következménye az, hogy egyszerűen kiretült alól a motor. Igen, nagyon érdekes volt, hogy az orosz versenyző abban a pillanatban, amikor elemelte neki az első kerekét a motorja, akkor nem nagyon vette el a gázt, azt hittem meg tudja tartani, viszont átlibbent itt a holdponton, és innen már nem volt menekvés. Viszont nagyon érdekes volt, hogy az orosz versenyzőhöz legelőször az ausztrál klubtársa Sullivan ért oda, megkérdezi tőle, hogy mi a helyzet, hogy van. És miután Povázsnyit kizárták a versenyből, ez azt jelenti, hogy Toyotti csapata 0 pontot kap. Tehát abban az esetben, hogyha Tihanyi Sándor megnyerné ezt a futamot, akkor pontszámban ismételten feljöhetnénk Toyotti mellé. Toyottinak egyébként 21 pontja van, a Hajdú-Volánnak 17 pontja van, ez most nagy lehetőség arra, hogy pontszámban beérjük
az oroszokat. De sajnos most nem sikerül olyan jól a rajtja a magyar fiúnak, aztán most próbálkozik az ére törni, sikerült még ráhúzni az ideális ívre azonban a motorját a lengyelnek, Krizsinyáknak, így aztán ő halad az első helyen. Érzi Tihanyi is, hogy mindenféleképpen kellene a győzelem, ez egy nagyon érdekes és nagyon szép futam, állandóan támadja, állandóan ostromolja Tihanyi a lengyel fiút, a lengyel azonban mindig visszaveri ezeket a támadásokat, sőt neki is volt ott az indítás pillanatában egy kritikus periódus, amikor úgy tűnt, hogy nem lesz ura a motorjának, de aztán rendezte a sorokat, és végül is az élen tudott maradni. Krizsinyák az első, Tihanyi pedig a második helyen motorozik. Ha ebben a sorrendben intik le a versenyt, akkor az azt jelenti, hogy egy pontnyira fogjuk megközelíteni Toljattit, de jobb lenne az első helyen végezni, mert akkor pontszámban azonosan haladnánk és lennénk az oroszokkal. Egyetlen kör van hátra, Tihanyi nem adja fel, és még mindig ragad Krizsinyákra. Megint elkezdett egy picikét kacsázni Krizsinyák motorja, de megint tudta rendezni. Ráfordulnak a célegyenesre, és Krizsinyák most már őrzi ezt a pozícióját. Leintik az első helyen, Tihanyi lett a második, a harmadik helyre pedig beérkezett Glaván. Az első három helyen, tehát ez volt a befutási sorrend, de így is nagyon-nagyon fontos pontokat szerzett Tihanyi a debreceni csapat számára. Igen, egyértelmű, hogy itt a start után dőlt el a végső kimenetele, hiszen Tihanyi itt nem tudott az élre kerülni, és bár hiába volt ott a lengyel versenyző mögött szinte méterekre, igazán pozícióban nem tudott kerülni, és így a lengyel fiút intette le elsőként a kockázzászló. Időben ugrunk egyet, a 11. futam következik majd, de nézzük meg, hogyan áll az összesített eredmény táblázat. A Toljatti vezet 31 ponttal, Hajdúvolánnak 29 pontja van, Ljubljana 17, Pardubice 13, Bydgoszcz pedig 10 ponttal rendelkezik. A 8. futamban Stefáni Attila a harmadik helyen végzett, a 9-ben Szatmári Lászlót a második helyen intették le, a 10. futamot pedig megnyerte a Debrecen színeiben induló Tomasz Bajerszki. Ezzel ő most már a második futam győzelmét tudta elérni. Jön a 11. futam, tehát ez azt jelenti, hogy még mindig nem tudott szerencsére a Toljatti csapata eltávolodni a Hajdúvolántól, így aztán van lehetőség arra, hogy le tudják dolgozni a magyarok a hátrányukat. A 11. futamban Szatmári László képviseli a debrecenieket, Roman Povázsnyi pedig a Toljattit, tehát ez óriási csata lesz, legalábbis előzetesen az várható. Itt érkezik Csekovszki, a bydgoszcziak versenyzője, fehérben pedig most jön oda Kolienko, aki a Ljubljana csapatát képviseli a mezőnyben, és akkor még nem beszéltem Matej Ferjáról, aki piros sisakban látható, tehát ők öten vesznek részt a 11. futamban. Povázsnyinak volt egy óriási nagy bukása korábban, azt láthattuk, akkor nem kapott természetesen pontot azért a teljesítményéért, hiszen az ő bukása miatt kellett leinteni a futamot, diszkvalifikálták, így aztán a folytatásból, abból a futamból 0 pontos lett. És akkor, hogyha ki tudta volna használni a lehetőséget Tihanyi Sándor az újraindításnál, és megnyeri azt a futamot, akkor pontszámba beértük volna a Toljattit, de még most is beérhetjük, ehhez viszont bravúr kellene Szatmári Lászlótól. Le kell győzni Povázsnyit mindenféleképpen, Povázsnyi eléggé beragadt, de Szatmári sem tudott túlságosan jól eljönni a rajtnál. Matej Ferján, hú, de ott hagyta a többieket, te jó ég, Povázsnyi jön fel a harmadik helyre. A magyar fiú pedig a 4. helyen motorozik, de még ott egyáltalán nem látunk tiszta képet, csak egyedül azt tudjuk megállapítani, hogy Matej Ferján vezet, mert a 2., 3., illetve 4. helyen állandó változás van. Most megint elkezd örülni a debreceni közönség, hiszen Szatmári László feljött időközben a 3. helyre, a 4. helyen pedig Povázsnyi található. A legfontosabb az, hogyha nem is nyer Szatmári, vagy nem lesz második, de meg kell előznie mindenféleképpen Povázsnyit, hiszen mi külön harcot folytatunk itt a Toljatti csapatával. Matej Ferján vezet. Ez most nem annyira érdekes számunkra, az az érdekes, hogy még mindig tudja őrizni az előnyösebb pozícióját Szatmári Povázsnyival szemben. Matej Ferján azért hátranéz, hogy veszélyben van-e az első helyen, majdnem bukott Kolienko, de aztán rendezte a motorját, Szatmári pedig a 3. helyen motorozik. Hol van Povázsnyi? Már csak a 4., de abban a pillanatban, amikor váltott a kamera, váltott a kép, akkor egy hatalmas bukást látunk, és ha minden igaz, akkor az Povázsnyi, igen. A lánc szakadt ketté, és iszonyatos pekje van, hiszen már csak pár méter volt a célig, amikor bukott az orosz fiú,
és így aztán ő 0 pontos lesz. Azt hiszem, hogy a harmadik helyen intették le Szatmári Lászlót. Ez azt jelenti, hogy ha valóban így van, akkor pontszámban beértük a Togliattit. És nagyon érdekes, hogy a verseny előtt tartottunk tőle, hogy a mentősöknek sok dolga lesz azért, hogy 5-en vannak és igen keskeny a pálya. Viszont tényleg sok bukás volt, de nem azért, mert keskenynek minősült a pálya, hanem éppen ilyen láncszakadások miatt, vagy éppen azért, mert egy versenyző figyelmetlenül, tehát önhibája miatt esett el. Jön a 14. futam. Egyébként a 12. futamot Bajerszki nyerte Kurguskin előtt, akkor a debreceni csapat 1 ponttal megelőzte a Togliattit, majd sajnos Magosi Norbertnek volt egy motorhibája, így aztán 0 ponttal zárta a versenyt, és itt egy meglepő tábla, Joker, hát aki nem annyira jártas ebben a sportban, Jokerrel maximum kártyaparti vagy esetleg rulettautomaták során találkozott. Mi ez a Joker ebben a sportágban? Ez egy óriási lehetőség a csapatvezetők számára, hiszen abban az esetben, mint például most a Togliatti, hogy meglépett az üldözőktől, akkor van egy olyan lehetőség, miszerint az a csapat, amelyik le van maradva minimum 8 ponttal a vezető egységtől, annak lehetősége van cserére, illetve jokerezni. A joker azt jelenti, hogy ebben a futamban a csapatvezető kijelöli a versenyzőt, és annak a versenyzőnek a futam végén az elért pontszámát megduplázzák. Tehát legjobb esetben például most Matej Zagár, hogyha megnyeri a futamot, akkor 8 ponttal gazdagítja a ljubljanai együttest. Gondolom én ezt akkor érdemes megrizikózni, vagy megkockáztatni, amikor eleve a mezőn gyengébb, és a csapatvezető úgy gondolja, hogy az a versenyző az meg fogja nyerni ezt a futamot, így van, mert esetben sok értelme nem lenne. Természetes, sőt olyan is lehet, hogy a cserét, illetve a jokerezést egyszerre hajtják végre a csapatok, általában az szokott ilyen bevált módszer lenni. Azt mondtad, hogy minimum 8 pont különbségnek kell lenni az élen álló csapathoz képest annak a csapatnak, aki ezt a jokerezést bevállalja. Nos, jelen pillanatban 17 pont a különbség egyébként a szlovén, valamint az orosz csapat között. A Togliattinak 38 pontja van, Debrecennek 35, és a ljubljanai csapatnak pedig 21 pontja. Nézzük akkor tehát a 14. futamot, itt a magyarok képviseletében Tihanyi Sándor, Szergej Dárkin pedig a Togliatti képviseletében. Szergej Dárkin a palánk mellett startolva próbálkozik felmenni az első helyre. Matej Zagár, akinek a pontszáma majd duplát ér, el tudott jönni, miközben eltűnik ott a mezőnyben Dárkin. Leintik majd természetesen a futamot, hiszen bukás történt. Ez azt jelenti, hogy Dárkin ezért nem fog pontot kapni. Tehát megint ott van a nagy lehetőség a Hajdú Volán SC előtt, hogy az élre kerüljön a csapat. Közönség hőbörög, mert nem intették le azonnal a futamot, és hát azt hiszem, hogy egy bukásnál talán előtt kellett volna jelezni, hogy nincs folytatás, vagy legalábbis meg kell ismételni. Igen, viszont a kanyarbírókat hagyj vegyem védelmükbe, ők ugyanis csak akkor rakhatják ki a piros zászlót, hogyha a vezetőbíró leinti a futamot, tehát kigyújtja a piros lámpát. Most viszont az angol vezetőbíró Michael Postlewhite arra várt, hogy Dárkin felkeljen és kitolja a motort, viszont az orosz versenyző taktikázott, direkt leállította a futamot, bízva azzal, hogy majd mind az 5 versenyzővel újraindítják, viszont az angol vezetőbíró következetes volt és kizárta Dárkint ebből a futamból. Mondom, ezzel lehetőség nyílik a mieink számára, hogy esetleg átvegyék a vezetést pontszámban az oroszok előtt. Tihanyi Sándor tehát a zöldsisakos versenyző, és Matej Zagár számára is ez kedvező, hiszen most már csak 4-en vannak, az ő szereplése 2-t ér, hogy úgy mondjam, hiszen az ő pontszámát majd megszorozzák 2-vel. Tihanyi próbálkozik most körbe motorozással minél előrébb kerülni. Zagár viszont elfoglalja az első helyet. Tihanyi nagyon jól jött itt el. A második helyre fel tudott zárkózni, és beveszi Zagárt. Zagár az első, Tihanyi a második. Amennyiben Zagárt leintik az első helyen, akkor nem 4, hanem 8 pontot kap. Tihanyinek nagyon-nagyon kellene megszerezni az első helyet, mert abban az esetben tudnánk csak pontelőnyre szert tenni a Togliattival szemben. Nem lesz könnyű dolog, mert Zagár borzalmasan odafigyel minden egyes területre, minden egyes rezzenésére Tihanyinak, és így aztán nem engedi előrébb a magyar versenyzőt.
Ráadásul most elkezdett lassulni Tihanyi motorja, most már csak azon szurkolunk, hogy kihúzza a végéig. Legalább most már ez a második hely legyen meg, hogy megelőzze véletlenül őt. Robacki, aki borzalmasan támadja Tihanyit. Egyetlen kör van hátra a versenyből, Zagár nagyon elment a többiektől. Jól taktikáznak tehát a szlovénok, úgy tűnik, amikor ezt a Joker táblát bemutatták. Már csak fél kör van hátra, Zagár lesz az első, Tihanyi a második, és a harmadik helyre érkezik Robacki. Ez tehát az első három sorrendje ebben a futamban, a 14. futamban, és ezzel pontszámban beírjuk tehát a Toyota csapatát. 38-38 pontja van a Toyotának és a Hajdú Volán SC-nek is. A szlovéneknek viszont van Matejük 2, és mind a kettő, azt hiszem nyugodtan kijelenthetem, hogy nemzetközi klasszissá élet, hiszen Matej Ferján már bizonyított, az elmúlt 2 esztendőben a Grand Prix-ban húzta a gázt. Most viszont azt a Matej Zsagát láthatjuk, aki az elmúlt évben a 19 éven aluliak Európa bajnokságán diadalmaskodott, idén viszont a junior világbajnokságon szerezte meg a nagyon dicséretes 5. helyet. Tehát nagyon szép reményekre jogosítja fel a szereplése a szlovén versenyzőt. 15. futam Rune Holtával. Rune Holta eddig nagyon jól versenyzett, meglehetősen szélsőségesen teljesít egyébként a Toyota csapata, hiszen vagy megnyerik a futamokat, vagy pedig 0 pontot szereznek, hiszen ez most már a harmadik bukás volt, amit láthattunk az oroszoktól. Igen, csak az a szomorú, hogy nem megverjük őket, hanem ők verik meg saját magunkat, tehát erre vártunk, hogy az oroszokat vajon képes-e valaki legyőzni. Nagy bravúr lenne, hogyha éppen Rune Holtát sikerülne megelőzni ebben a futamban. Stefáni Attilára vár ez a kihívás, ez a feladat. Rune Holta úgy tűnik, hogy el tud jönni az első helyen a startnál, igen. Még Santei volt az, aki vezetett egy picikét, legalábbis egy néhány méteren keresztül, aztán Rune Holta bevágott el, és most már ő halad az első helyen. És az a kérdés, hogy Stefáni Attila a mezőnyben hol végez, vagy a mezőnyben hol helyezkedik. Nagyon-nagyon kiszorított helyzetben van ott a palánk mellett, de aztán el tud menni a többiek mellett, és be tud vágni ideális ívre. Csak hát a sebességből kifolyólag itt megint kisodródik egy picit, de megvan a második hely, és ez a fontos. Ne tudjon elmenni a Toyota csapata, mert így, hogyha Holtát leintik majd az első helyen, ha leintik természetesen, és Stefánit a második helyen, akkor csak 1 pontra tud elszakadni a debreceni csapattól a Toyota. Rune Holta vezet, tehát már csak egyetlen kör van hátra ebből a futamból. Még azért hátra néz a norvég, hol jobbra, hol balra, hogy akár kívülről, akár belülről várható-e Stefáni részéről támadás, de Stefáni azt hiszem most már elégedett ezzel a második helyet, az legalább fixre megvan, és az ezzel együtt járó 3 pont is. Megnyerte tehát a versenyt, Rune Holta az övé a 4 pontos teljesítmény ebben a futamban, Stefáni lett a második, ő ezért 3 pontot kap, és akkor most nézzük, hogy 15 futam után hogy áll a verseny. A Toyota 42 ponttal rendelkezik, a Hajdú Volán SC 41 ponttal, a többiek meglehetősen leszakadva. Hamarosan következik majd a verseny hajrája, tehát még mindig megvan a lehetőség a debreceniek számára, hogy az élen végezzenek. Ezek hamarosan folytatjuk a versenyt, a futamok bemutatását, előtte azonban nézzük meg, hogy Tihanyi Sándor hogyan vélekedett a magyarok esélyéről. 15. futamon is túl vagyunk, és egyelőre nagyon jól tartja magát a magyar csapat. 1 pont csak az orosz csapat előnye. Minek köszönhető ez? Véleményem szerint a hazai pályának az előnyét látom, ki tudjuk használni. Nagyon jól állunk a Bajászki, hiszen minden futamát nyert idáig. Illetve a szerencse, már úgy mondva, hogy szerencsére mellénk párosult annyiból, hogy az oroszoknak volt már idáig azt hiszem 2 hibájuk, ami önmagukból fakadt, tehát nem másnak a hibájából, önmagukból fakadt a hiba. Ezzel mink pont előnyre tettünk szert, illetve nekünk is volt igaz egy húzás, hogy a Magosi Norbinak volt egy kizárása. Én úgy érzem, hogy a második hely már a verseny elején reális volt számunkra. Ezt mi próbáljuk megfogni, illetve az első helyre nem igaz, hogy nem pályázunk, csak az, szóval tudni, hogy az oroszok nagyon erősek. Hát sajnos a 16.-17. futam számunkra nem valami sikeresen alakult, hiszen a 16. futamban Stefáni Attilát megelőzte Darkin, a 17. futamban pedig a magyar versenyző Szatmári László bukott. Így, amikor a 18. futamra kerül most sor, akkor 49 pontja van a Toyota csapatának, és 43 a Hajdú Volán SC-nek, de miután most ott van a mezőnyben Tomasz Bajerski,
a debreceniek színében, és miután minden egyes futamát Bajerszki megnyert, mint ahogy ezt Tihanyi is elmondta az interjújában, van rá remény, hogy följebb zárkozzon a magyar együttes. Tehát Bajerszki zöld sapkában, aztán ott van Povázsnyi sárga sisakban. Povázsnyi kimondottan balszerencsésen motorozott eddig, hiszen kétszer is bukott, így aztán pontot még nem szerzett. Ha nézzük a 18. futam, vajon mennyire lesz szerencsés a számára, egyelőre úgy tűnik, hogy igen, mert ott motorozik a második helyen, de nagyon-nagyon jól jön előre közben Bajerszki. Ez egy nagyon bátor manőver volt Bajerszkitől, de pillanatilag csak a harmadik helyre tudott feljönni. De még kuszálódhatnak a szálak, mert annyira nem tudott elhúzni senki a mezőnytől. Szantej vezet, tehát ő a szlovén versenyző, a második helyen Povázsnyit láthatjuk. Povázsnyi most nagyon-nagyon támadja Szantejt, és úgy tűnik, hogy sikerült is őt megelőzni, bár Szantej megpróbálja visszavenni a második helyet. A harmadik helyen pedig Bajerszkit lehet látni. Bajerszki most ideális íven följött a második helyre, aztán lehetséges, hogy Povázsnyi megelőzi őt. Elképesztő nagy küzdelem van hármójuk között, tehát Szantej, Povázsnyi, valamint Bajerszki között szinte pillanatonként változik a sorrend. Most éppen Szantej van az első helyen, a második helyre pedig feljön Bajerszki, a harmadik helyen Povázsnyit láthatjuk. Teljesen együtt hárman, és egy óriási bukás, a közönség természetesen örül ennek, hiszen így aztán Bajerszki tudott az első helyre bejönni. Szantej döntő pillanatban a célegyenesbe bevezető kanyarban bukott, Bajerszki lett az első, a második helyen pedig Roman Povázsnyi végzett. A szlovén fiú bukása abszolút nem volna semmit Bajerszki érdemeiből, hiszen abban a szituációban már Bajerszki előtte volt Szantejnek, viszont ez a futam ez méltán érdemli ki a nap versenye címet, hiszen parádés ütközetet láthatunk Bajerszki, Povázsnyi és Szantej jóvoltából. Itt van második helyen Bajerszki, egy picikét lemarad, Szantej el tud jönni, de olyan lendülettel, hogy végül kisodródik, neki megy a palánnak, és innentől kezdve most már zöld útja van a célig Bajerszkinek. Ez pedig már a 19. futam eseménye, egy hatalmas bukás, de nézzük meg, mi történt. Először is számunkra roppant mód rosszul kezdődik a dolog, hiszen Magosi Norbert motorja leáll, és aztán utána a kanyarból kivezető szakaszon itt hárman teljesen együtt motoroznak, és Vizsinyák az, aki hatalmasat repül, szinte szikrázik a motor a salakon, és aztán még ott érkezik Koljenko is, ő is bukik, így aztán természetesen a futamot meg kellett ismételni. A drámai képsorok ellenére mind a 4 versenyző, tehát Magosi kivételével az összes versenyző starthoz tudott állni a megismételt futamban. És ezt a megismételt futamot egyébként Ferján nyerte, a 20. futamot pedig Ryan Sullivan. Így módon a 21. futam előtt 10 pont különbség volt a Toyota és a Hajdú-Volán csapata között. Ljubljana, Pardubice és Bydgoszcsa további sorrend. Következik tehát a 21. futam. És a 21. futamban kockáztat a magyar csapat is, hiszen most mi jokerezünk, és nem csak hogy jokerezünk, hanem még csere is történik, hiszen itt Tihanyi Sándor helyére Bajerszkit állított a csapatba a Hajdú-Volán SC vezetője. Itt van a taktikai csere és a joker tábla bemutatás. Ez azt jelenti, hogy Bajerszki pontszámát majd 2-vel megszorozzák, a helyezésétől függően természetesen lehetőség arra, hogy feljebb zárkózzunk. Ezt azt hiszem mindenféleképpen meg kellett tennünk. Úgy érzem, hogy ez volt a lehető legjobb döntés, tehát ebben a futamban meghúzni ezt a taktikai elemet, hiszen még nem voltunk annyira lemaradva, viszont egy kis rizikó volt benne, hiszen Ferján és Kurguskin is igen jól húzta a gázt ezen a versenyen, viszont bíztunk Tomasz Bajerszkivel, aki szinte minden futam után ott volt a magyar csapatvezető Barát Norbert mellett, nézte, hogy állunk, hol lehetne javítani, hol lehetne cserélni, és ezt a cserét ő is javasolta, tehát bízott benne, hogy meg tudja nyerni a futamot, és így le tudjuk faragni a jelentős hátrányból jócskán. Bajerszki indul egyébként közvetlenül belső íven, zöld sisakban, aztán ott van Uminski kékben, pirosban, Ferján, sárgában, Kurguskin, és Szantej pedig fehérben, tehát nagyon-nagyon erős mezőny ez. Egyszer láttuk ugye, amikor a szlovének jokereztek, akkor azért jokereztek, mert úgy gondolták, hogy a mezőny is eléggé gyenge, tehát biztosan meg lesz az első hely, és így aztán 8 pontot kapnak, de itt Bajerszkinek nagyon-nagyon oda kell figyelni, mert nem
gyenge a mezőny. Kuminski indul Bajerszki mellett, de főleg Kurguskinra kell koncentrálni a Bajerszkinek. 10 pont pillanatnyilag tehát a orosz és a magyar csapat között, a különbség az orosz javára. Bajerszki belső íven nagyon jól kihasználja a startpozícióját, és az első helyre tud kerülni, aztán Matej Ferjan próbálja meg őt támadni. Bajerszki visszaveri a támadást, a közönség valóságos extázisban figyeli az eseményeket a lelátón. Bajerszki hátra néz, mert egyelőre nem tartja még magát olyan jó pozícióban, hogy elmondhassa, hogy biztosan vezet a versenyben. Aztán most újabb sebességi fokozatra kapcsol, vagy legalábbis növeli a sebességét, és tovább tudja növelni az előnyét is az élen, bár még mindig Matej Ferjan ragad rá. Azt nézzük közben, hogy Kurguskin hol helyezkedik, mert ez nagyon fontos a verseny végkimenetele szempontjából. A harmadik helyen található az orosz versenyző. Bajerszki vezet, Ferjan állandóan támadja, állandóan üldözi, most megpróbál külső íven elmenni, belső íven azonban remekül zár Bajerszki. Megkezdődik az utolsó kör, tehát már csak egy kört kell kihúzni az élen Bajerszkinek, és akkor 8 ponttal gazdagodik a Hajdú-Volán SC csapata, azaz közelebb kerül az orosz együtteshez. Bajerszki most már tetemes előnyre tett szert, Ferjan is feladja, azt hiszem, az üldözését. Szélegyenesbe fordulnak. Örül a debreceni közönség, Bajerszkit leintik az első helyen, Ferjant a második helyen, a harmadik helyen pedig Kurguskin. Bejött a kockáztatás, bejött a jokerezés, bejött a csere, versenyben maradt továbbra is a debreceni csapat. Igen, és itt, ahogy megnőtt az esélyünk arra, hogy tényleg befújjuk az oroszokat, tényleg a szurkolók is abszolút mellé álltak a csapatnak, hiszen lengtek a zászlók, örjöngött a nép, és bizakodva vártuk a következő futamot. A következő futamban, tehát a 22. futamban Ryan Sullivan nyert a Toljatti csapat színeiben, a második helyen pedig Stefáni Attilát intették le, így aztán 5 pontra nőtt a Toljatti csapatának előnye a debreceniek előtt, és hát sajnos az ezt követő futamban bukott Szatmári László, ezért ő nem kapott pontot, de bukott mondjuk Szergej Dárkin is, csak ő az utolsó körben, tehát 1 ponttal többet szerzett így, mint Szatmári. A 24. futam következik, és a 24. futam úgy is mondhatnánk, hogy sorsdöntő futam lehet, hiszen 6 pont a különbség a Toljatti csapata és a debreceni együttes között, és már csak 2 futam van hátra a versenyből. Amennyiben Rune Holta megnyeri ezt a futamot, akkor az utolsó futamtól függetlenül már a Toljatti csapata győztesnek tekinthető, és ráadásul ez borzalmasan erős mezőny, hiszen a két legjobb, Rune Holta a Toljatti csapatából, illetve a Hajdú-Volán SC-ből pedig Tomasz Bajerszki van ott a rajtnál. Igazi csemege lesz kettejük között ez a futam. Taktikai cserét hajtott végre egyébként a szlovén együttes, Stanko Lavan helyére Santeit állították a csapatba. Ők is kockáztatnak tehát. Csekovszki van még ott kék sisakban, illetve Visváder piros sisakban. Ők 5-en alkotják tehát a 24. futam mezőnyét. És azért azt tegyük hozzá, hogy ez a futam döntött arról, hogy ki lesz a nap embere, hiszen eddig a futamig mind Rune Holta, mind Tomasz Bajerszki verhetetlen bizony volt. Rune Holta kedvezőbb helyről indul, mint Bajerszki, hiszen ő a belső ívről startolhat, még Bajerszki a palánk melletti területről kell, hogy induljon. Sorsdöntő futam, tehát Bajerszki nagyon jó rajtolt. Kérdés, hogy be tud menni Rune Holta elé. Elég külső íven kell Bajerszkinek haladnia, és most a második helyre tud feljönni. Most próbál belső ívre helyezkedni, lezárta azonban Rune Holta ezt a területet. Bajerszki taktikát változtat, külső ívre helyezkedik, ott próbált előzni, de nem sikerült. A két esélyes vezet, Rune Holta az első, és majdnem sikerült Bajerszkinek átvenni a vezetést a norvégtól, de aztán az utolsó pillanatban ráhúzta a motorját Rune Holta, így változatlanul a Toljatti csapata vezet. Bajerszki megint belső íven próbálna Rune Holta elé kerülni, ezt is visszaveri, ezt a támadást a norvég. Nem fogja feladni Bajerszki. A norvég külső íven, Bajerszki pedig belső íven, de Rune Holta külső íven tudott megint előnyre szert tenni. A kanyarban talán Bajerszki följebb tud jönni, meg tudja közelíteni Rune Holtát. Teljesen együtt haladnak, már csak egyetlen kör van hátra a versenyből. Holta az első, Bajerszki a második, megint nem sikerült belső íven elmenni Bajerszkinek. A legutolsó lehetőség, hiszen az utolsó kanyar következik a versenyben.
belső Ivan Bajerszkin, külsőn Holta, és Holta lesz az első, Bajerszki pedig a második. Ez azt jelenti, hogy 7 pontnyi különbséggel vezet most már a Toljatti csapata a debreceniek előtt, tehát ezzel a futammal el is dőlt a verseny, nevezetesen, hogy a Toljatti együttese nyerte a debreceni versenyt, és hát hátra van még a 25. futam, de hát igazából az első 2 helyen a sorrend már nem változhat, bármilyen befutási sorrend is lesz. Azt hiszem, nyugodtan mondhatom az összes helyszínen jelenlévő szurkoló nevében, hogy fantasztikus élmény volt ilyen versenyzőket látni, mint Rune Holta, Thomas Bajerszki és Ryan Sullivan, hiszen hazai pályán nem sokat fordulnak meg ilyen kiválóságok. És sajnos azt is be kellett látnunk, hogy ez a kategória egészen más, mint amit itthon hazai versenyeken megszokhattunk, tehát egészen különböző kasztot képviselnek a Grand Prix résztvevők. Nézzük akkor végül is a verseny végeredményét. A Toljatti csapata 74 ponttal győzött, a Hajdú-Volán 66 pontot gyűjtött. Ljubljana, Pardubice és Bydgoszcsa további sorrend a 3., 4., illetve az 5. helyen. A 25. futamot csak a rendkedvéért Povázsnyi nyerte, Magosi Norbert előtt, így alakult ki aztán pontszámban ez a végeredmény. Nyert tehát a Toljatti együttese, és hát számukra a győzelmen kívül még volt egy komoly tétje ennek a versenynek. Igen, így van, hiszen nagyon érdekelt a kérdés, hogy mi az oka annak, hogy 2 Grand Prix versenyzővel erősítik meg 2 ilyen sztárral a csapatukat, és erre az egyik csapatvezetőtől, Stefan Hazudától kaptam meg a választ, ugyanis azt mondta, hogy amennyiben az oroszok ismét a tavalyi évhez hasonlóan diadalmaskodni tudnak a megdöntőben, akkor 90% az esély rá, hogy állami támogatásban, Toljattiban egy világszínvonalú ultramodern salakstadion fog épülni, aminek 2005-ben lenne az átadása. A Hajdú-Volán SC csapata lett a második. Hogyan értékelték a csapaton belül ezt a teljesítményt? Úgy érzem annak ellenére, hogy minden idők legjobb back-eredményét ért el a csapat, hiszen ez idáig még fináléba se jutottunk, most viszont tényleg a dobogó második fokát szereztük meg. Egy kis hiányérzet mindenkiben van, hiszen nem sikerült a magyaroknak Thomas Bajerszkin kívül futamot nyerni, sőt egyetlen futamban sem sikerült orosz versenyzőt megverni. Gondolok itt arra futamra, amikor az oroszok célba tudtak érni. Tehát ez apró hiányérzetet ad, viszont ez a második hely az ilyen elvárható teljesítmény volt, és ezt sikerült is megszerezni. Éppen ezt akartam kérdezni tőled, hogy akkor, amikor elindult a verseny, vagy a versenyt megelőző napokban, amikor már ismerté váltak a csapatok, hogy kiket sikerült megnyerni erre a versenyre az ellenfeleknek, akkor hanyadik helyen lett volna a csapatvezetés elégedett? Azt hiszem, mindenki a dobogós helyre vágyott, és a második hely az ilyen célkitűzés volt, és ezt a pluszt hiányolom, ami például meg volt Szantelyben, hogy lényegében a cél előtt 100 méterig vezetett egy Thomas Bajerszki, egy Povázsnyi, tehát ilyen megvillanások hiányoztak számomra a magyar versenyzőktől. Most nem, akkor majd talán jövőre, hiszen ezzel az eredménnyel sikerült a megdöntőbe kvalifikálni magunkat jövőre is. És hogy milyen jó hangulatban élt véget a viadal, erre egy gyors történet. A himnusz, mikor az orosz himnusz szólt, akkor Thomas Bajerszki átszólt Sullivannek, hogy hey Ryan, te miért nem énekelsz? És ez óriási derültséget keltett, és azt hiszem abszolút megérdemelték amúgy az oroszok a dicsőséget. Kedves nézőként pedig felhívom a figyelmüket arra, hogy salakmotor lesz még a héten, méghozzá vasárnap 12 órától közvetítjük a salakmotoros Grand Prix verseny utolsó állomás helyéről a futamot, Hamarból, ahol természetesen találkozunk jó néhány résztvevővel innen Debrecenből, és hiszen ott lesz Bajerszki, ott lesz Holta, ott lesz Sullivan. Addig is köszönjük a figyelmüket, viszontlátásra!